Egésznapos szikrázó napsütéssel ünnepelte az időjárás február 1-én az idei derecskei disznótor és téli vásár eseményeit. A rendezvényre kilátogató nagyszámú érdeklődőt szinte felsorolhatatlanul sok színes program hívogatta, a székelykeresztúri vendégek erdélyi hagyományokat megidéző disznószúrásától, a mohácsi busók látványos megmozdulásaitól kísérve egészen a derecskei disznótort záró hangulatos eredményhirdetésekig. A következő percekben a nap gazdag kínálatából mutatunk egy rövid összefoglalót. Úgy látom, a pálinkás borrak és a pogácsás kosarak már várják mindazokat, akik szeretnék a disznótor első pillanatát, első perceit, a szúrás pillanatait látni. Ennél jobb nem is kell. Ők a mesterek, azt mondjuk. Köszöntök mindenkit, és nagyon nagy szeretettel vártuk Önöket. Bízunk benne, hogy jól fogják érezni magukat, jó szórakozást kívánunk, és induljon a verseny. Köszönöm szépen a figyelmet. Mindannyiunk nevében köszönöm polgármester úr veretes szavait, és egyben szeretném felkérni kollégáját Székelyföldről, Raffai Emil urat, hogy köszöntse a jelenlévőket, egy kis havat a Hargitáról. Tisztelt polgármester úr, tisztelt képviselő úr, tisztelt megyei elnök úr, Debrecen képviselői és kedves derecskei barátaink, köszönjük a meghívást. Ennek a meghívásnak személy szerint több mint 10 éve, évről évre én is eleget teszek, és nagy örömmel jövök mindig Derecskére. Az illatát is veszi? Megsimogatod? Neri? Na akkor úgy óvatosan benyúlsz, és megsimogatod. Óvatosan, ki ne ugorj. Úgy, ügyes vagy. Azt is. Igen.
kategóriában első helyezett Porkoláb Ferencné szakállas sajtós különlegessége. Szívből gratulálunk! Köszönjük szépen mindenkinek, hogy megmérettette magát, és érezzék jól magukat a nap folyamán. Egyenek sokat, és igyenek pálinkát. Szívesen lássuk. Mint a leszakított aldokló virág, mint az 5 millió magyar, akit nem hall a nagy világ, mint forma hullott mag, többé nem ered, ha nem vigyázol ránk, olyanok leszünk is nélküled. És bár a lényeget még nem értheted, amíg nem éltél nehéz éveket, hogy történjen bármi, amíg élünk, s meghalunk, mi egy vérből valók vagyunk. Hogy történjen bármi, amíg élünk, s meghalunk, mi egy vérből valók vagyunk.